Hát elmondta, hogy ő szeretné, hogyha én csináljam, őszintén megmondja, hogy nem tud fizetni. Én azt mondtam, hogy én hagyj olvassam el a forgatókönyvet. Hát azt hiszem, hogyha valami Oscar, akkor ez az volt. Ez egy nagyon nagy forgatókönyv volt. Olyan drámai jelentekkel, hogy ez nem igaz. Én a kicsi pénzbe adtam volna, csak hogy benne lehessek. Mert tudtam, hogy ez nagy. Ez egy kulcs, amit hogyha a kezembe adnak, ezzel kinyitok minden ajtót, ami előttem most még zárva van. Mondta, hogy most jön az igazi, most kell beszéljek a Nastassja Kinskivel, aki abban az időben amerikai első számú sztárja volt. Nem volt nála nagyobb női sztár akkor. Bemutatkoztam a művésznőnek, kérdeztem, hogy van-e elképzelése, mondta, hogy nagyon örül, hogy együtt fogunk dolgozni, látta a rezumémat, egyet szeretne tudni, hogy festette már Rendíték a szempilláját? Ez volt a kérdés. Persze tudtam, mert előtte olvastam legalább 3 Rendíték életrajzot, és elmondtam, és azon rögtön mondta, hogy öröm lesz magával dolgozni, letette a telefont, és akkor szép lassan megtudtuk, hogy csak 18-an leszünk csapatba, beleértve a Wimmet is, 3 kis busszal megyünk, és étel nincs. Mindenki magáról gondoskodjon. Semmiük nem volt. Megbeszéltük az amerikai csapattal, hogy minden nap más embernek a kreditkártyáján eszünk. This is not bad stuff. Egy nagyon összeforrott stáb volt. Mi volt a munkám? Minden, ami smink, minden, ami haj, minden, ami ruha. Volt egy ruhafelelősünk, aki arra 4 napra kijött, amikor a Kinski dolgozott, ami összesen csak 4 nap volt, és a second hand store-ba, úgy, ahogy mondom, vásárolta a ruhákat. 2 pulóver, volt azt hiszem egy szoknya, meg egy blúz. Ez volt a Kinski ruhatára. Az egész nem volt $50. Ő nem volt sztár. Nem voltak allűrjei. Ő egyszerűen leült. Én mindig megkérdezem, hogy képzelje el magát. Elmondta, hogy mit akar. Figyelj ide, Texasban vagyok. Egy kurvát játszok, feketével ki van húzva a szemem, maszkara, és egy kis rúzs, és kész. Ez semmi. Még alapot se akart, de aztán tettünk. Leforgattuk a Harry Dean Stantonnal a sivatagi jelenteket. Az a pici dolog, hogy a közelébe porusokból jött a vér a leégett óron, ez nekem több pénzt hozott, mint majdnem bármi az életemben. Mert ezek olyan apró, pici, de nagyon fontos, karakterisztikus maszk dolgok, amire fölkapják őket. A Wimmet figyelni, az a nyugalom, ami belőle árad. Egy ember, aki ott áll 17 amerikaival, akinek egy fillért nem fizet, és akinek egy kakaós csigát nem vesz, tényleg nem volt pénze. Mindig mosolygós, kedves, egyforma volt a hangja, soha nem emelte föl. És kihozta azt a filmet ebben a körülmények között 18 nap alatt, amit a közösség ennyire szeretett meg a szakma, a Paris, Texas.